Biztosított bérpótlék, 2016-ban is megkapják a szociális szférában dolgozók a kiegészítő bérpótlékot. Népszerű képzések, a legtöbb férfi gépész és gépkezelői képzést, a nők inkább pénzügyi OK és tanfolyamokat választanak. Elhízottak a magyarok, az Egyesült Államok és Mexikó után Magyarország a harmadik hatósúlyosok listáján. A Kölcsey Televízió híradóját látják. Köszöntöm Önöket! Országosan mintegy 63 ezeren dolgoznak szociális intézményekben. Az ágazatban foglalkoztatottak fizetése tavaly július 1-től a közalkalmazotti bértábla szerint emelkedett. A szociális szakemberek szerint az átlagban 16%-os fizetésnövekedés nem csak az anyagi megbecsültséghez, hanem a pálya presztízséhez is hozzájárul. 36 férőhelyes ez az ápolást, gondozást nyújtó idősek szociális otthona. A tavalyi évben uniós támogatásból felújították az épületet, a tervek szerint pedig a jövőben 10 férőhelyet is bővíthetnek, mert igény van rá. Az intézmény a Nyírteleki Szociális Szolgáltató Központhoz tartozik, amely a városban a szociális feladatokat látja el, koordinálja azokat. A közszférában, a szociális ágazatban dolgozók alulfizetettek voltak, fizetésük kiigazítást kívánt, amely 2015. júliusában egy kiegészítő bérpótlékkal megtörtént. A központi költségvetés egészen tavaly évvégéig finanszírozta a kiegészítést, amely átlagosan bruttó 16%-os béremelést jelentett. A szociális bérpótlék engem személy szerint pozitívan érintett. Én 2009-ben végeztem Debrecenben szociálpolitikát az egyetemen. Ahhoz képest a bérem majdnem ugyan annyi volt előtte, mint egy szociális munkás végzettségűnek. Egyébként is már 35. éve dolgozom, tehát már elég idős vagyok ahhoz, hogy kevés pénzből úgymond megéljek. Engem pozitívan érintett, nekem, hogyha mondhatok összeget, egy ilyen 31 ezer forintos bruttó összeggel változott a bérem. A szociális szolgáltatásokat végző intézményeknél egyre több a diplomás szakember. Az ágazatban is szükség van az életpálya modell kialakítására. Az a táblázat, amit mi megkaptunk, abban az szerepelt, hogy mindenkinek a közalkalmazotti táblázat alapján, a jogviszonyban eltöltött ideje alapján és az iskolai végzettsége alapján mutatja, hogy mennyivel emelkedik a jövedelme. És itt, amikor megállapították a kollégák ezt a táblázat alapján mutatott egységet, akkor azt láthattuk, hogy azért nem egyforma mindenkinek, amennyi a növekedés, de mégis a növekedés aránya örömet jelentett mindenki számára, mert mi a szociális szférában eddig jellemzően nem voltunk túlfizetett ágazat, és mindenki örül annak, hogyha valamennyi kis pótléka legalább emelkedik a fizetése, és hogy ez most 2016-ban tovább folytatódhat, ez mindenki számára örömet jelent. Idén januártól a családsegítést és a gyermekvédelmi feladatokat összevonva egy szolgáltatási egységként végzik a központok. A szociális szférában egyre több területen szükség van jól képzett szakemberekre, ezért oktatásukra időt és anyagi támogatást kell fordítani a jövőben, mondta el az intézményvezető. A legtöbb férfi a gépész és a gépkezelő OK és képzéseket választja, a nők körében a pénzügyi szakok népszerűek. A felnőtt képzéssel foglalkozó Perfect ZRT adatai szerint egyre több álláskereső kisgyermekes anyuka jelentkezik a rövid idő alatt elvégezhető, az átlagosnál magasabb fizetést ígérő szakok egyikére. Széles körben népszerűek az országos képzési jegyzékbe tartozó ismertebb nevén az OK és tanfolyamok. Ezek a képzések sokféle területet, iparágat fednek le, ezért alkalmasak mindazoknak, akik új szakmát szeretnének tanulni, de megfelelő lehet azok számára is, akik szakmai előmenetel miatt szeretnének új tudást szerezni. Növeli a munkaerőpiacon keresett szakmákat kínáló OK és képzések vonzerejét, hogy a plusz tudás megszerzése további felvételi pontokat jelenthet a felsőoktatási tanulmányok során, és mint ismert, most már a második szakma megszerzése is lehet ingyenes. Lakás eladás SZIA-ja van, illetve külföldről és belföldről származó jövedelem.
Ebben a képzési központban közel 10 szakképesítést adó tanfolyam közül választhatnak a tanulók. Ezek nagyrészt gazdasági szakok, de emellett közbeszerzési referens és sportedzői képzés is folyik jelenleg. Államházás mérleképes könyvelő szakra járok, van már 2 diplomám, egy gazdálkodási és egy szociális munkás szakon, és hát szeretném a szakirányú végzettséget is megszerezni ahhoz, hogy a jövőben jobb munkalehetőséghez jussak igazából. Az OK és képzések több szempontból is előnyösek. Rugalmas az időbeosztás, valamint rövid idő alatt, akár 1-1,5 év után is szerezhető oklevél. Ezért is választják ezt a képzési formát egyre nagyobb arányban az álláskereső kisgyermekes anyukák is, akik akár már gyes vagy gyed ideje alatt beiratkozhatnak a kurzusokra. Képzéseinken nagy részt női hallgatók vesznek részt. A szakképesítést adó képzések közül pénzügy, számviteli, OK és képzéseink felkapottak a nők körében. Jobb elhelyezkedési lehetőség tekintetében választják ezt a hölgyek. Ilyen például a pénzügyi, számviteli ügyintéző, mérleképes könyvelő, társadalombiztosítási ügyintéző vagy a bérügyintéző képzés. A képzési központban évente 200-250 diák tanul. Arányait tekintve a beiratkozott hallgatók 92%-a szerez oklevelet tanulmányai végén. A legnépszerűbb szak a mérleképes könyvelő, mind államháztartási, mind pedig vállalkozási szakon. A magyarok a legelhízottabbak Európában, a világon a 3. helyen állunk a listán. Minket csak az Egyesült Államok és Mexikó előz meg, tájékoztatta televíziónkat a Magyar Obezitológiai és Mozgásterápiás Társaság főtitkára. Még 2004-ben a lakosság 20%-a volt túlsúlyos hazánkban, ez a szám a tavalyi évben 32%-re nőtt. Egy 29 ország beérkezett adatai alapján készült statisztika szerint arányaiban Magyarországon él a legtöbb elhízott ember Európában. Ezt a sorrendet az országokban mért testtömegindex alapján állították fel. A testtömegindex egy olyan érték, amelyet az egyén testmagasságát és tömegét összevetve kapjuk meg. Ez alapján a túlsúlyos kategóriába sorolják azokat, akiknek az indexe 25 és 30 közötti értéken van. Az orvosi értelemben vett elhízás pedig a 30 fölötti testtömegindexnél kezdődik. Az USA-ban a leggyakoribb az elhízás, 35,5% körül van, a Mexikó az 32 fölött, és Magyarország a harmadik, kb. 32% a magyarországi elhízottak aránya. Ezzel Európában első helyén vagyunk. A szakember szerint bizonyos mértékben örökletes lehet a túlsúly, de sok más dolog is állhat az elhízás hátterében, ilyen például a helytelen étkezés és a mozgásszegény életmód. Az emberek, akiknek nincsen jó anyagi helyzetük, paradox módon azok néha többet tesznek mennyiségben, mint a gazdagabbak, akik vigyáznak a életmódjukra, a diétájukra. És így hát túllépik mondjuk azt a több mint 2000 kalóriát, ami fölött már általában növekszik a testsúly. Tehát a testsúly csökkentésben a kalóriát kell csökkenteni, a fogyókúra alatt 1500-1200-ra, és hát a tápanyagoknak az elosztásában a szénhidrátokat kell elsősorban csökkenteni, a fehérjét lehet növelni, és a zsírokat mérsékelten fogyasztani. A szakember hozzátette, a zsírszegény diéta kiemelkedő hatékonysága megbukott, a gyorsan felszívódó szénhidrátokban szegény, például fehér kenyeret, burgonyát és tésztát nélkülöző diéta mintegy 4 kg-mal több fogyást eredményez fél év alatt, mint a zsírszegény diéta. Az elhízás fiatal korban a legveszélyesebb, náluk ugyanis nagyobb a rizikófaktor a súlyosabb betegségek kialakulására. A szélsőséges fogyókúrákat azonban nem javasolják a szakemberek. Az ilyen nagyon heroikus fogyókúrákat kerülni kellene, sőt már igazándiból maga a fogyókúra megnevezés is hibás, ugyanis itt nem arról van szó, hogy kúraszerűen kell egy bizonyos fajta étrendet megtartani, hanem egyszerűen egy megfelelő egészséges életmódra kell beállni. Ugye az elején, amikor nagyon nagy súlyfelesleg van, akkor mindenképpen azt kell elérni, hogy napi szinten az ember kevesebb kalóriát vegye be, mint amennyit felhasznál. Ennek ugye nem csak az a módja, hogy,
hogy a bevitt kalória mennyiséget csökkenti, hanem hogy rendszeres testmozgással, megfelelő sportolással a kalória felhasználást is növelik. A 2004-ben mért adatok alapján a lakosság 20%-a volt túlsúlyos Magyarországon, ez a szám 2009-re több mint 8%-kal nőtt. Egy tavaly készült debreceni statisztika szerint azonban hazánkban az elhízottak aránya már eléri a 32%-ot. Két javaslattal állt a Fidesz elé a Jobbik, amivel tisztázni szeretné azokat a támadásokat, amik az utóbbi időkben a párt oroszországi anyagi támogatásáról szóltak, mondta el Szabolcs-Szatmár-Bereg megye egyes számú választókerületének Jobbikos elnöke nyíregyházi tájékoztatóján. Lengyel Máté kiemelte, az első javaslatukat a kormánypárt elutasította. Ebben egy fideszes és egy jobbikos vezetésű országgyűlési vizsgálóbizottság felállítását kezdeményezték azzal a céllal, hogy a jobbikos bizottság kivizsgálja a Fidesz holdudvarának meggazdagodását, míg a másik fideszes bizottság kivizsgálja a Jobbik esetleges külföldi finanszírozását. A másik javaslatunk pedig az lenne, hogy nem sokára Orbán Viktor találkozik Vladimir Putyinnal, és ez jó alkalom lehet arra, hogy Orbán Viktor személyesen egyértelműen megkérdezze tőle, hogy Oroszország támogatja-e a Jobbikot, vagy sem. Minden bizonnyal az lesz a válasz, hogy nem, mert ma Magyarországon egyedül a Jobbik az a párt, akinek a múltjában, illetve jelenében sincs olyan külföldi pénz, külföldi támogatás, ami más balliberális pártoknál, illetve esetleg a Fidesznél is megvan. Szombaton premierre várja a közönséget a Móri Zsigmond Színház, hogy pontosan mivel, hamarosan kiderül, előtte nézzük a híradó további témáit. A felkészülés harmadik hetét zárja a kisvárdai KC. A női kézilabda NB1B keleti csoportjának harmadik helyén álló várdaiak már túl vannak három győztes felkészülési mérkőzésen. A jövő hét végén pedig a 8 csapatot felvonultató EGRI dobókupán lépnek majd pályára Rácz Sándor tanítványai. A nagypálya mellett a jövőben a kispályán is rendszeresen rúgják majd a labdát az ibrányi futballisták. A megyei első osztály lista vezetőjének játékosai az MB2-es Alukonstrukt ezüst csikó futszál csapatának színeiben is szerepelnek a tavaszi szezonban. A futszálosok új fehér tón játsszák majd hazai meccseiket. Szombaton premierre várja a közönséget a Móri Zsigmond Színház. Bohumil Hrabal Túlzajos magány című előadását viszi színre a társulat Ivók robot rendezésében Horváth László Attila főszereplésével. Az előadás előtt a Cseh Köztársaság nagykövete és a színház igazgatója nyitja meg a Hrabal Galaxis pillanatképei című kiállítást. Mancsika! Szeretlek! Bohumil Hrabal a 20. századi cseh irodalom egyik legkiemelkedőbb alkotója. Az 1976-ban elkészült kisregényéről a szerző így vallott. Talán csak azért éltem és írtam, hogy a zajos magány megszülessen. Ivók robot visszatérő vendége a teátrumnak, az idei már a 8. bemutatója a cseh rendezőnek Nyíregyházán. Nagy sikerű produkciója az 1986-ban bemutatott Ő felsége pincére voltam, számos díjat nyert hazai és külföldi fesztiválokon. A rendező, aki maga alkalmazta színpadra Hrabal kisregényét, szoros barátságot ápolt az íróval. Ezért is örül annak, hogy színpadra viheti a művet. Z mnoha důvodů jeden z nich je, že sám Hrabali považuje za svoje nejzávažnější dílo. Egyrészt azért örülök, mert Hrabal saját maga ezt a művet a legfontosabb munkájának tartja. Másrészt pedig, mert megbeszéltük Schlanger igazgató úrral, hogy egészen speciális szöveget dolgozunk ki, éppen a Nyíregyházi Színház számára ebből a műből. Az előadás főszerepét Horváth László Attila alakítja. Hanta, a hulladékpapírgyűjtőben dolgozó kisember, maga az író Hrabal. A darab, amely egy rendkívüli montázs, lírai módon tárja a nézők elé a különös figura magányát. Sokunkat érint ez a dolog, és akkor megkérdőjeleződnek az értékek. Ugyan már mi a fontos egyáltalán? Az emberi élet természetesen, és azon belül minden más, ami az emberi boldogságot és az önbecsülését és az méltóságát rombolja, azok kártékony dolgok, nem azok az igazok, azok talmi értékek. Az előadáshoz kapcsolódva kiállítás nyílik a színház galériájában, amely Bohumil Hrabalnak állít emléket. Az ég nem
tisztességes! A felkészülés harmadik hetét zárja a kisvárdai KC. A női kézilabda NB1B keleti csoportjának harmadik helyén álló várdaiak már túl vannak három győztes felkészülési mérkőzésen. A jövő hét végén pedig a 8 csapatot felvonultató EGRI dobókupán lépnek majd pályára Rácz Sándor tanítványai. Egy szűk háromhetes pihenőt követően január 5-én kezdte el a felkészülést a kisvárdai együttes. Az első héten a gyulaházi edzőtáborban napi három tréninget tartott a csapatnak Rácz Sándor, azóta hazai környezetben gyűjtik az erőt lévaiék. A KKC három tesztmeccset játszott a szlovák élvonalban szereplő Bemaka Presovval, Eperjesen 25-22-re és 29-22-re, Kisvárdán pedig 25-22-re győzött az NB1B keleti csoportjának jelenlegi harmadik helyezettje. A szakmai igazgató elmondása szerint, bár örültek a győzelmeknek, még nem az eredményességen van a hangsúly. Az akkumulátort töltjük, egy kicsit mélyebb állóképességi és erőmunkát végzünk. Egyrésztről most már megismertük a játékosokat és azokat a műtött érdeket, talán lehet és fontos, hogy mélyebben terheljük. Jelenleg a formába hozásnak azon fázisában vagyunk, hogy egyéni képzések most már egyre többet kapnak teret, és a jövő hét végén pedig egy 8 csapatos tornára fogunk utazni. A téli szünetben egyelőre sem távozó, sem érkező játékosa nincs a kisvárdai együttesnek. Egy játékossal bővült a keretünk, tehát Frank Petra csatlakozott, aki most már teljes értékű játékos. Nem használunk sokkal több játékost, tehát igazából a jobb oldalunkon vagyunk egy kicsit borotva, élen táncoltatva, hisz egy jobb szélsőnk van. Nem zártuk le még annak lehetőségét, hogy oda bárkit is hozzunk, mert ha véletlen megsérül, akkor belegondolni sem szeretnék, hogy mi történik. Illetve a taktikai tárházunkon apró finomításokat és hozzáadásokat fogunk, meg már végzünk, mint támadásban, mint védekezésben. A bajnokság február 6-án folytatódik. A kisvárdai KC a tavaszi nyitófordulóban Kecskeméten lép majd pályára. A nagypálya mellett a jövőben a kispályán is rendszeresen rúgják majd a labdát az ibrányi futballisták. A megyei első osztály listavezetőjének játékosai az NB2-es Alukonstrukt ezüstcsikó futszál csapatának színeiben is szerepelnek a tavaszi szezonban. A futszálosok új fehértón játsszák majd hazai meccseiket. A téli szünetben hirtelen két osztályt ugrott az ibrányi futballcsapat. Igaz, a megyei első osztály listavezetője nem a nagypályán, hanem futszalban szerepel majd tavasszal az NB2-ben. A keleti csoportban újonc Alukonstrukt ezüstcsikók vezetése ugyanis felkérte az ibrányiakat, hogy a bajnokság második felében szerepeljenek a csapat színeiben. Azért történt ez az egész, mert itt a télen ugye az év végén a megye válogatottal elmentünk az országos tornára, és ott azt vettem észre a saját játékosaimon elsősorban, hogy az ellenfelek a döntő napon már gyorsabbak voltak, technikailag képzettebbek voltak, és ott eldöntöttem, hogy valamit mindenféleképpen kell lépni ennek érdekében. Utána jött ez a felkérés, és a kettő nagyon jól összepászol és egybeesik, hogy ezzel a futcával mindenképpen ezeket az erényeket el fogják sajátítani a játékosaink. Az ibrányiak rutinos játékosa Balogh Gyula bízik abban, hogy a kispályás játék a nagypályán nyújtott teljesítményükre is hatással lesz. Abban mindenképp segít, hogy a játékosok gyorsabbak lesznek. Tehát sokkal gyorsabbak lesznek, gyorsabbak kell gondolkodni, mert a futcál elég gyors játék. És aztán ezt próbáljuk majd áttenni nagypályára. És hát ezáltal reméljük a csapat is gyorsabb lesz. Az ibrányiak nem célnak, hanem eszköznek tekintik a futszát, a megyei első osztályú bajnokság abszolút előnyt élvez. Mindenképpen az a célunk, hogy megnyerjük a bajnokságot, erre meg is van szerintem a reális esélyünk. A felkészülésünk az igen, ezzel a futszállal mindenképpen bővült, meg az edzés mennyiség is bővült. 4-et szoktunk edzeni a felkészülés során, most 5-öt edzünk, plusz még ugye egy mérkőzés, tehát a 7 napban 6-szor együtt vagyunk. Ez szerintem egy megyei első osztályú csapatnál ez kimagasló. Az edzés látogatottságunk az körülbelül egy olyan 90%. Az Ibrány szombaton Hajdúszoboszlón játssza első edzőmeccsét, amelyet még hét követ nagypályán. Hétfő esténként pedig futszálmeccseken lép pályára a hazai találkozóit az újfehértói sportcsarnokban játszó együttes. Híradónk végén nézzük a legfontosabb híreket még egyszer röviden.
2016-ban is megkapják a szociális szférában dolgozók a kiegészítő bérpótlékot. Az ágazatban foglalkoztatottak fizetése tavaly július 1-től a közalkalmazotti bértábla szerint emelkedett. A szociális szakemberek szerint az átlagban 16%-os fizetésnövekedés nem csak az anyagi megbecsültséghez, hanem a pálya presztízséhez is hozzájárul. A legtöbb férfi a gépész és a gépkezelő OKS képzéseket választja, a nők körében a pénzügyi szakok népszerűek. A felnőtt képzéssel foglalkozó Perfect ZRT adatai szerint egyre több álláskereső kisgyermekes anyuka jelentkezik a rövid idő alatt elvégezhető, az átlagosnál magasabb fizetést ígérő szakok egyikére. A magyarok a legelhízottabbak Európában, a világon a harmadik helyen állunk a listán. Minket csak az Egyesült Államok és Mexikó előz meg, tájékoztatta televíziónkat a Magyar Obezitológiai és Mozgásterápiás Társaság főtitkára. Míg 2004-ben a lakosság 20%-a volt túlsúlyos hazánkban, ez a szám a tavalyi évben 32%-ra nőtt. A Kölcsei Televízió híradóját látták pénteken friss hírekkel, hétfőn este is várjuk majd Önöket, heti hírösszefoglalónkat pedig holnap este láthatják. Híreink továbbra is elérhetőek weboldalunkon. Munkatársaim nevében is köszönöm figyelmüket, viszontlátásra! Holnap változóan felhős időre számíthatunk kisebb havazással. A Kárpát-medencét alacsony nedvességtartalmú, igen hideg levegő tölti ki. A csípős, több helyen zord éjszakát követően az ország nagy részén a maximum hőmérséklet is fagypont alatt marad. Éjjel gyengén felhős idő várható, a köd fokozatosan feloszlik, kitisztul az idő. Csapadék nem lesz, a változó irányú szél gyenge vagy mérsékelt marad, a legalacsonyabb éjszakai hőmérséklet pedig -17-13 fok között alakul. Holnap napközben változóan felhős idő várható, több-kevesebb napsütéssel, majd délutántól erősen megnövekszik a felhőzet, havazás előfordulhat. A déli szél helyenként megélénkül, a legmagasabb nappali hőmérséklet -5 fok körül alakul. Fronthatás nincsen térségünkben. A hét legvégén, jövő hét elején a sok felhő mellett csak rövid napos időszakok lehetnek, a kezdeti szorványos havazás után havas eső egyaránt előfordulhat, de jelentős mennyiségű csapadék nem valószínű. A jövő hét második felében átmenetileg kevesebb helyen eshet, több napsütés várható, mérséklődik majd az éjszakai lehűlés, a nappalok is enyhébbek lesznek.